Képes vagyok, ez a jelszó. Akinek kedve van, énekelhet is velünk. Szépen bevárom mindenkit. Nem kell kapkodni, nem kell szaladni. Vigyázzatok, vigyázzunk egymásra. Hogy ti milyen gyönyörűek vagytok. Tisztelnek, megjöttünk a paralimpikonok. Hát ez már a critical mass-re, hogy a jövetelem közepette ért ez a meglepetés, hogy a trollibusz nem akart elhozni. Megkérdezte tőlem a trollibusz sofőr, mikor fel akartunk szállni a feleségemmel, aki szintén egy elektromos kerekesszékben ült, hogy elektromos meghajtású-e a kerekesszékünk. Mondtuk, hogy természetesen, és legnagyobb meglepetésünkre közölte, hogy akkor ő nem tud elhozni, mert van egy ilyen utasítása. Ha akarjuk, akkor szívesen meg is mutatja, hogy nem lehet a tömegük miatt, ezt kihangsúlyozta, hogy a tömegük miatt nem lehet. És mondtam, hogy akkor szeretném látni. Előkapta a mobiltelefonját, és egy 3 soros üzenetben ott volt, hogy motoros meghajtású kerekesszékeket a tömegük miatt nem vehet föl, aláírás NKH, ami tudomásom szerint a Nemzeti Közlekedési Hatóság. És amikor kérdeztem tőle, hogy hát mégis ezt ki, honnan kapta, vagy mikor kapta, vagy ki küldte, vagy valami, hát hogy a kollégák küldték, és ez már tudott dolog napok óta, vagy hetek óta, mondtam, hogy ezt nem tapasztaltam idáig, és egyáltalán hogy képzeli, hogy akkor most magyarul kipattanunk a kerekesszékből, itt hagyjuk a járdán és felszállunk, vagy hogy. És a vállát húzkodta, hogy ennyi az egész, és szót követett, azt mondta, hogy hát mégiscsak lehagyja a rámpát, szálljunk föl, de hát, hogy ő ezért büntetést kaphat, és akkor így és úgy és amúgy. Lényeg az, hogy elhozott, és amikor elhozott, akkor közölte, hogy útközben beszólt a főnökségre, hogy most egyáltalán mi vagy hogy, mert látszott rajta, hogy be volt tolva a büntetéstől, és azt utasítást adta, hogy most már mindegy, ha már fönn vagyunk, akkor útközben ne szállítson le, de egyébként tartsa magát ehhez a dologhoz. Próbáltam neki elmagyarázni egyrészt, hogy a rámpákra eleve rá van írva a 350 kg súlyhatár, és az a kerekesszék velem együtt még 150 sincsen. Ismét csak válhúzogatás volt a válasz, hogy erről ő nem tehet, ez itt van feketén-fehéren, ez szerint kell cselekedni. Mikor volt és melyik? Ez ma délután, mit tudom én, a 74-es troli volt egyébként, ma délután, mit tudom én, ilyen 3 óra magasságában, de Melyik megállóban? a Vakok Intézeténél akartam felszállni, és a végállomásig, a zsidó templomig, a Károly körútig jöttem vele, de hogy mondjam, ez engem nem ért terültékből teljesen villámcsapásként, mert az ismerős sofőrök, mert ugye én rendszeresen járok busszal, trolival, már többször figyelmeztettek, tulajdonképpen hetek óta ez folyik, hogy ők is tudnak erről a rendeletről, de mivel ismerősök elhoznak, és mondták, hogy ha egy idegen sofőr, aki még sose látott
ő hozzá fogok kerülni, ne csodálkozzak, ha meg fogja tagadni az elvitelt. És ez tulajdonképpen a mai napon következett be, és ennek következtében most például nem vagyok biztos benne, hogy én egyáltalán hazajutok valahogy. Lehet, hogy itt kell aludnom a Rehab Critical Westnek a itt maradt papírdobozai és üres műanyag üvegei között a műben. Van egy, én úgy láttam, hogy van egy pályája ennek a valóságnak. Ott a hogy hívják, ilyen gyerekek biciklik. Hogy mi van ott? Igen? Tényleg? Hát akkor már is megyek oda. Tulajdonképpen ebbe az egész dologban engem az bosszant, hogy mivel ez hetek óta a levegőben van, és hogyha belevesszük a debreceni, meg a pécsi, meg a délalföldi történetet, amiről nem tudom, hogy te mennyire vagy felvilágosítva, ott már Magyarországon nem hallom. Na mindegy, szóval ott már például az elektromos mopedeket kitiltották, tehát egyszerűen rendelet van már Debrecenben és Pécsen is, és most van folyamatban a délalföldi közlekedési vállalatnál ennek a kitiltása, hogy nem vehetik föl. És ennek is borzasztó, hogy úgy mondjam, tragikus a története, mert ez úgy kezdődött, a debreceni volt az első, ahol egy mopedes a buszsofőrrel összeszólalkozott valami, teljesen mindegy, hogy mi lehetséges, hogy a beteg volt mit tudom én, illetlen, vagy szemtelen, vagy bármi. Lényeg az, hogy ez hogy mondjam, az ombudsman elé került ez az ügy, mert ugye rögtön ez volt a reagálás a sofőr és a beteg között történt incidensre, hogy letiltották egyszerűen a mopedeseket a debreceni közközlekedésről. Elkerült egész az ombudsmanig, az ombudsman természetszerűleg a betegnek adott igazat, mondván, hogy ez nem vita kérdése, neki az a lába, és azt föl kell venni minden ilyen ember. Ez persze megtámadja a közlekedési, vagy a debreceni közlekedési hatóság, és beszerzett egy úgynevezett műszaki szakértőtől egy szakvéleményt, amit én magam is olvastam, talán 6 pontba szedi össze az indokokat, amit feketén-fehéren kivétel nélkül szemenszedett hazugság, ami ott indoknak föl van hozva. A súlya, a fékezhetetlensége, meg több ilyen dolog, amit én tudok, hogy nem igaz. Tehát olyanokat írtak bele, ami nem igaz. És ennek a műszaki szakértőnek a véleménye alapján végül is letiltották mind a 3 helyszínen. Most nem tudom, hogy Budapesten is ez indult-e el, vagy sem, de minden esetre ez elég borzasztó. És ami a legborzasztóbb ebben az egészben, az, hogy a minket képviselet, tehát MEOSZ, meg a Budapesti Egyesület, egyszerűen nem látom, hogy bármit is csinálnának. Svejcer János vagyok. Adok egy névjegyet, hogyha gondolod.